Látványos tempóban folyik az új bölcsőde kivitelezése Nagyhalászban, hogy jövő szeptemberben 36 gyermek itt tudja kezdeni az évet. A munkálatok 2 hete kezdődtek tereprendezéssel, munkaterület körbekerítéssel, de már a sávalapot is beöntötték. 2022. 6. hóba kaptuk meg a támogatási szerződést, és most sikerült 2 hete munkaterület átadással elindítanunk a projektet. Ez az RRF helyreállítási alapból történt a támogatás, 536 millió bruttó összegben támogatják az elképzelésünket. Ez a bölcsőde 4 csoportszoba, ebből 3 ugye a gyerekek számára lesz kialakítva, illetve a 4. szoba sószoba, illetve mozgásfejlesztő szoba lesz a épületben, illetve játszóudvar kialakítása lesz még, amit tartalmaz a projekt. Ez pedig már az idősek otthona, amit TOP Plusz pályázat keretében energetikailag újítanak fel. 49 kW napelem területet alakítanak ki, illetve hőszivattyúkat helyeznek el. A hivatal épületét is korszerűsítik hőszivattyúval, hőszigeteléssel és nyilászáró cserével. A város központi része pedig korszerű inkubátorházzal gazdagodik. Van még egy élhető település elnevezésű pályázatunk, amely szintén TOP Pluszos TOP Plusz irányába adtunk be, amelyet megkaptuk az értesítést júliusban, hogy nyert a támogatást, nyert a pályázatunk, és októberre ígérték, hogy támogatási szerződést tudunk kötni. Ennek a tartalma jelentősen hozzájárul a városképünknek a javításához, szépítéséhez, hisz van benne egy kereskedelmi inkubátorház, ahol üzleteket lehet kialakítani, illetve közösségi teret tartalmaz. 4 közpark megújítása és egy legforgalmasabb József Attila úton, Nagyhalászban a legforgalmasabb útnak a út mellett egy kerékpársáv kialakítása. Az önkormányzat non-profit Kft.-je sikeresen indult gazdaságfejlesztési TOP Pluszos pályázaton is. Ez 6 közművesített telephelyet, valamint egy 480 négyzetméteres csarnok építését jelenti.